A cimbalom és yangqin tulajdonképpen egy őstől származik, több mint 4000 éves múltra tekint vissza, és az év ezredek, századok során minden országban másképp fejlődött ez a hangszer. Én Kínában több alkalommal játszottam már, Pekingben, Hongkongban, Tajvanban, tehát a kínai zenészekkel, a kínai hangszerekkel nagyon korán már kapcsolatba így kerültem, hogy így mondjam. Nagyon már nem ismert, ezért nekünk, számunkra ez egy nagyon különleges dolog, hogy együtt játszhatunk ilyen hangszerekkel.